Digitális szórólap, amikor az internet nekünk dolgozik. 2 percben bemutatjuk, figyeljen! A hagyományos szórólap statikus és elvész. A digitális verzió folyamatosan dolgozik. A digitális online szóróanyag formái. Weboldalon vizuális cikkek, közösségi posztok, hírlevelek és rövid videók. Online felületei megtelnek élettel, követői lesznek, és keresésekben is felbukkan. Minden kattintás, megtekintés és ajánlatkérés azonnal látható, akár nyomon követhető. Megtudhatja, mennyi figyelmet, látogatást, bevételt generált. Nulla nyomdaköltség, nulla terjesztési díj. Alacsony belépési küszöb. Már 5-10 ezer forintos kerettel ezreket érhet el. Interaktív elemek. Gombok, amelyek azonnal egy weboldalra vagy a termékhez visznek. A figyelem, lehetőség, cselekvés között nincs várakozás. Linkek, QR-kódok, azonnali üzenetküldés. Az algoritmusok maguktól ajánlják a releváns közösségnek. A jól optimalizált tartalom évekig forgalmat generál ingyen. A Google és modern keresők folyamatosan újra az érdeklődők elé hozzák az üzenetét. Ha változik az ár vagy az ajánlat, gyorsan, akár perceken belül frissíthető. A digitális szórólap legyen része az egységes márkaélménynek egy vagy több csatornán. Könnyen továbbküldhető, beilleszthető, csatolható, kampányokba illeszthető. Ne maradjon ki az online térből. Vegye fel kapcsolatot a geomarketing partnerrel, és kezdjük el a közös értékteremtést.